Üdvözlünk a Webstarnál, az új, világszerte elérhető Vitality Community-ben, ahol játékos könnyedséggel ismerheted meg a vitalitáshoz és fitséghez vezető utat, és ahol teljesen új módon vásárolhatsz és tarthatod a kapcsolatot barátaiddal. A Webstaron szinte minden online tevékenységért jutalmat kapsz. A barátaiddal kapcsolatot tarthatsz. Megoszthatod legjobb fitness és szépségápolással kapcsolatos tippjeidet. Megoszthatod kedvenc képeidet, a legfrissebb híreket, továbbá a kedvenc márkáidat. A személyre szabott Webstar Vitality Coaching ingyen áll rendelkezésedre. A Webstar jutalmakat Webstar Kretszeknek nevezzük. A Webstar Kretszekkel a vezető életmód és vitalitás termékekre akár 100%-os megtakarítást is elérhetsz. A Webstar Kretszekkel különleges státuszkitűzőkre és igazi, értékes nyereményekre is szert tehetsz, méghozzá nap mint nap. Hogyan indulj el a Webstar világában? Vágd bele, és elsőként hozd létre a Webstar profilodat, majd tölts fel magadról egy képet. Írd le, mi az, ami a legjobban érdekel. Következő lépésként mesélj barátaidnak a Webstarról. Minél több barátod csatlakozik, annál több Webstar Kretszet tudhatsz magadénak. A küldetésünk nem más, mint hogy a Webstarral egészséges emberek és elégedett vásárlók millióit teremtsük. Vágjunk is bele! Csatlakozz a Webstar küldetéséhez most!